Gyananjana Shalakaya Chakshumilitam Nena Tasmai Shri Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Namaste Saraswati Devi Gauravani Prachadine Nivishesha Shunyavadi Paschanacharishitari Panchakalpatarubhishchan Kripa Sindhubhyeva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavan, Jaya Vrindavan. Radhe Jaya Krishna, Jaya Vrindavan, Jaya Vrindavan. Radhe Jaya Krishna, Gopinata Madana Shri Govinda Gopinata Madana
Srila Prabhupada ki, Shri Shiva Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada ki, Shri Premdata Nityananda Prabhu ki, Shri Prem Purushottam Sachinanda Gaurahari ki, Shri Shri Ravasham Sundar ki, Shri Govardhan Lal ki, Shri Gaurnataraj ki, Shri Shri Doyal Nitai Vijayaranga ki, Shri Brajadama ki, Sankirtan Yagya ki, Prihanadanga Bhakti Distribution ki, Gaur Premanande, Samaveda Bhaktavinda ki, all glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to Shri Shri Vrindavan, all glories to Shri Gauragraganyagana Gotra Goloruharam Gauranga Gudatama Gopyada Kopa Briksham Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gora Govinda Deshi Kavara Satatam Namahami. Just forward. Uttama Adama Kichuna Bachila Jachiya Dileka Kola Kahe Premananda Hemona Gauranga Vidoya Dariya Bola Bhaja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gaurangera Namare Jai Jana Gauranga Bhaje Sehoyamara Pranare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Yasyaiva Padambuja Bhakti Labhya Prema Vidana Padama Pumartam Tasmai Jaganmangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Madhavir api Gopala Sri Kuryat Kripaya Jadi Tadaiva Sambhaya Pidva Vishayusta Priya Janaha Shri Krishna Chaitanya Sansanatana Rupaka Gopala Raghunatha Brajadara Pahiman Panchakalpatarubhishcha Kripa Sindhubhyaevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta-vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're trying to get ready a little something for the appearance of the Lord of the Universe, Lord Jagannath. For the appearance? For the appearance? Yeah, he's coming here, right? Or for the appearance here? Yes. Próbálunk felkészülni arra, hogy az Úr Jagannath idejön. And so we're meditating a little something about the meaning of separation. És emiatt az elkülönés értelmén meditálunk, And jelentésén. yesterday, or the day before yesterday, we told a story about Braj Leela and Srimati Radharani, which illustrates how separation is always an element
of Braj Leela. 2 nappal ezelőtt elmondtuk ezt a történetet Srimati Radharaniról, a Braj Leelából, ami azt illusztrálta, hogy az elkülönülés a Braj Leelának mennyire elkülöníthetetlen szerves része. So we want to try to understand something about Krishna's mood of separation in Lord Jagannath and Jagannath Puri. Próbálunk megérteni valamit Krishna hangulatáról az elkülönülésben, Jagannathról és Jagannath Puriról. Today is a disappearance day of two very prominent personalities in our line. Ma a vonalunkban, a paramparánkban nagyon kiemelkedő személyiségnek az eltávozási napja van. Srila Sarup Damodar Goswami and Shivananda Singh. Srila Sarup Damodar Goswaminak és Shivananda Sennek. And yesterday was the disappearance day of Gadadhar Pandit and Bhaktivinoda Thakur. Tegnap Gadadhar Pandit és Bhaktivinoda Thakur eltávozása volt. I have a theory that Gadadhar Pandit's disappearance, the disappearance of Sri Damodar Goswami, and the disappearance of Shivananda Singh are all connected together. Van egy elméletem, amely szerint Gadadhar Pandit, Swarup Damodar Goswami és Shivananda Singh eltávozása mind összefüggnek egymással. According to some local biographies in Jagannath Puri, Sri Chaitanya Mahaprabhu left this world on the day of Gundicha Marjana. A bizonyos életrajzok, Jagannath Puriban íródott bizonyos életrajzok szerint Sri Chaitanya Mahaprabhu Gundicha Marjana napján hagyta el ezt a világot. And there are three different accounts given in different authorized literatures. És különböző hiteles szentírásokban 3 különböző leírás van arról, One is that he entered into the ocean. hogy hogyan ment el. Az egyik az, hogy az óceánba lépett be. Another is that Mahaprabhu entered into the deity of Lord Jagannath. A másik az, hogy Mahaprabhu Jagannath murtiába lépett be. Lochandas Thakur in his Chaitanya Mangal mentions this. Lochandas Thakur a Chaitanya Mangalájában említi ezt. And a third account, which is given in Narahari Chakravarti's Bhakti Ratnakar, is that Sri Chaitanya Mahaprabhu entered into the deity of Tota Gopinath. A harmadik leírás, amit pedig Narahari Chakravarti Thakur említ a Bhakti Ratnakárban, az az, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu Sri Tota Gopinath testébe lépett be. I once spoke to an elderly, very learned sadhu in Jagannath Puri, and I asked him about this. Egyszer beszéltem egy idős szádúval Jagannath Puriban, és megkérdeztem őt erről. And he gave a very interesting explanation. Nagyon érdekes magyarázatot adott. He said that according to tradition in Jagannath Puri, Sri Chaitanya Mahaprabhu left in all three places simultaneously. Azt mondta, hogy a Jagannath Puri-beli hiteles leírás szerint Sri Chaitanya Mahaprabhu mind a 3 módon, mind a 3 helyen egyszerre hagyta el ezt a világot. It was his aspect of Mahavishnu who entered into Lord Jagannath. A Mahavishnu aspektusa belépett az Úr Jagannathba. It was his aspect of Garbhodakashaya Vishnu who entered into the ocean. Garbhodakashaya Vishnu aspektusa belépett az óceánba. And it was his aspect of Madhujamoi Krishna, Gopinath, who entered into the deity of Tota Gopinath. És Madhujamai Gopinath aspektusa belépett Tota Gopinathba. Now we know from the Bhakti Ratnakara, which is a book which was approved and appreciated by both Bhaktivinoda Thakur and Srila Bhaktisiddhanta, and they often quote it in their commentaries. Tudjuk a Bhakti Ratnakából, és ez egy olyan könyv, amit mind Srila Bhaktisiddhanta Maharaj, mind Bhaktivinoda Thakur értékelt, és visszautaltak rá, hivatkoztak rá. We know from there that Gadadhar Pandit went on to stay for at least a year or 2 after the disappearance of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Tudjuk ebből a leírásból, tehát Bhakti Ratnakárából, hogy Gadadhar Pandit Sri Chaitanya Mahaprabhu eltávozása után még legalább 1-2 évig itt maradt. The book describes how Srinivasacharya was going to Jagannath Puri to see, have darshan of Sri Chaitanya Mahaprabhu.
Ez a könyv leírja, hogy Srinivasacharya ment Jagannath Puriba, hogy darsant kapjon Sri Chaitanya Mahaprabhutól. And it was on his way that he met some pilgrims who were coming from Puri, going toward Navadvip, and they were in shock and crying, very, very disturbed. És útban Puri felé Srinivasacharya találkozott olyan zarándokokkal, akik Puriból jöttek Navadvip felé, és teljesen sokkos állapotban voltak, sírtak. When Srinivasacharya asked them what's wrong, they couldn't even say. Amikor Srinivasacharya megkérdezte tőlük, hogy mi baj van, akkor még el sem tudták mondani. And finally they managed to speak, and they said that Sri Chaitanya Mahaprabhu has left this world. Végül valahogy kinyögdösték, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu elhagyta ezt a világot. That's a long story, I won't go into that. Ez egy hosszú történet, ebben most nem megyek bele. But he went on to Jagannath Puri, and Mahaprabhu came to him in a vision and told him that Gadadhar Pandit is waiting for you at Tota Gopinath. De végül Srinivasacharya folytatta az útját Jagannath Puri felé, miután Sri Chaitanya Mahaprabhu megjelent az álmában, és mondta neki, hogy Gadadhar Pandit vár téged Puriban, Tota Gopinathnál. And Gadadhar will speak Srimad Bhagavatam to you. És Gadadhar majd beszél neked a Srimad Bhagavatamból. So when Srinivasacharya arrived at the Tota Gopinath temple, the temple was empty. No one was there. Amikor Srinivasacharya megérkezett a Tota Gopinath templomba, akkor a templom üres volt. Only there was one person sitting in the corner of the temple with his chadar over his head, and he was crying and crying. Csak egy valaki volt, aki ott ült, a csadarja letakarta a fejét, és csak sírt és sírt. And Srinivas could understand, this must be Gadadhar Pandit. És Srinivas megértette, hogy ez biztosan Gadadhar Pandit. And so he went and offered his pranams to him. Elment a hódoltát ajánlani neki, And after a moment, Gadadhar noticed Srinivasacharya. és egy idő után Gadadhar észrevette Srinivasacharya. He opened his eyes. He looked at the boy, who was just 12 or 14 years old, and he said, "You must be Srinivas." Kinyitotta a szemét, ránézett erre a 12-14 éves fiúra, és mondta, hogy biztos Srinivas vagy. Mahaprabhu told me that you were coming. Mahaprabhu mondta, hogy már jössz. And he said, this is the only reason I have stayed in this world, is to do this service in the order of Mahaprabhu, to teach you. Az egyetlen oka annak, hogy még mindig itt vagyok ebben a világban, az az, hogy Mahaprabhu utasítását kövessem és tanítsalak téged a Bhagavatamra. In a similar way, in his purports in the 4th canto of Srimad Bhagavatam, Srila Prabhupada writes in one place that the only reason a genuine disciple will continue to live after the disappearance of their guru is to serve their guru's mission. Ehhez hasonlóan a 4. énekben egy magyarázatban Srila Prabhupada magyarázza, hogy az egyetlen oka annak, hogy egy valódi tanítvány itt marad ebben a világban a lelki tanítómestere eltávozása után, az az, hogy szolgálja a Gurudevája misszióját. So then Gadadhar began reading Srimad Bhagavatam with Srinivas. Gadadhar kezdte olvasni a Srimad Bhagavatamot Srinivasszal. But there was a problema. De volt egy probléma. The problem was they couldn't read the book. Az volt a gond, hogy nem tudták olvasni a könyvet. Because that book, which Gadadhar and Sri Chaitanya Mahaprabhu had sat together to read, the writing was illegible because they'd been crying and crying over the book. Mert ez a könyv, amit Sri Chaitanya Mahaprabhu és Gadadhar Pandit együtt olvasott, ebben a könyvben az írás már olvashatatlanná vált a könnyeiktől. So there was no BBT at that time. És nem volt BBT. And books were made, they were written by hand. És kézzel írták a könyveket. So Gadadhar told Srinivas, you should return to Navadvip and get another copy of Srimad Bhagavatam and come back, and then we'll read together.
Szóval Gadadhar mondta Srinivasnak, hogy menj vissza Navadvipba, szerez egy másik Bhagavatamot, és akkor hozd ide, és akkor majd tudunk együtt olvasni. And Gadadhar told him, you should hurry, És Gadadhar mondta neki, hogy siess, because I don't know how long I can stay in this world. mert nem tudom, milyen hosszú ideig tudok itt maradni ezen a világon. Srinivas went back to Navadvip, Srinivas visszament Navadvipba, and he visited Mahaprabhu's devotee Mukunda. és meglátogatta Mahaprabhu He baktáját, visited Mukundát, Sachimata, Sachimatát, different devotees. pár baktát. Everyone was asking him to please stay and take prasadam. Mindenki meghívta Praszádamba, maradjon, He maradjon. collected the book Összeszedte ezt a könyvet, a Bhagavatamot, and he started returning to Jagannath kezdett Puri. jönni vissza Puriba. On the way, he met some pilgrims who were coming from Puri toward Navadvip. És útban Puri felé találkozott zarándokokkal, akik Puriból jöttek Navadvip felé. And his pilgrims were crying and crying. És ezek a zarándokok sírtak és sírtak, And Srinivas had a very bad feeling in his stomach. és Srinivasnak borzasztó érzése támadt a gyomrában. What is it? He called out. Mi történt? You haven't heard? Nem hallottad? Gadadhar Pandit left this world. Gadadhar Pandit elhagyta ezt a világot. So, my theory is, because Gadadhar left on the day of Gundicha Marjana, that it was probably 1 year after the disappearance of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Miután Gadadhar Pandit Gundicha Marjana napján ment el, ez valószínűleg, nekem az az elméletem legalábbis, egy évvel azután lehetett, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu elment. And Sri Damodar Goswami, he left this world on the day of Rath Yatra. Swarup Damodar Goswami pedig Ratha Yatra napján ment el. Again, we don't know the exact year, Nem tudjuk az ő esetében sem a pontos évet, but my theory is that either he left the same year as Sri Chaitanya Mahaprabhu, or the year after when Gadadhar Pandit left. de az elméletem az az, hogy vagy Sri Chaitanya Mahaprabhuval, vagy Gadadhar Pandit eltávozásával úgy egy évben ment el. Now here's an interesting question for you. Itt van egy érdekes kérdés Does nektek. anyone of you know where the full samadhi, full body samadhi of Sri Damodar Goswami is? Tudja valaki, hogy Swarup Damodar Goswaminak a teljes szamádia hol van? There's a Nam Samadhi in Vrindavan. Van egy Nam Samádia Vrindavanában, There's a Nam Samadhi in New Vrajadama. és van egy Nam Samádia New Vrajadamban is. But where is his full body samadhi? De hol van a teljes testi szamádia? Question number 2. Második kérdés. Where is the full body samadhi of Gadadhar Pandit? Hogy hol van Gadadhar Pandit szamádia, teljes szamádia? These are very important persons. Where is his full body? I know he's going to say there's a Danta Samadhi, a tooth Samadhi in Vrindavan. But that's not what I'm thinking of. Nagyon fontos személyek, hogy nem tudjuk. Tudom, hogy most valaki azt fogja mondani, hogy egy Danta szamádia van Vrindavanában, Where is the full ahol a body fogát samadhi? őrzik, de a teljes szamádia hol van? Now, sometimes our acharyas, including Jiva Goswami and Srila Prabhupada, they cite local tradition. Néha az ácsárjáink, még Srila Prabhupád is a helyi hagyományokat idézik. They say, according to the local tradition, it's like this. Néha mond Prabhupád is ilyeneket, hogy a helyi hagyomány szerint You ez és don't ez know, történt. really, but according to the local Nem tradition. tudjuk, de a helyiek ezt mondják, a hagyomány szerint így van. So, according to the local tradition in Jagannath Puri, A Jagannath Puri beli helyi hagyomány szerint the full body samadhi of both Gadadhar Pandit and Sri Damodar Goswami is found at the temple of Tota Gopinath. Mind Gadadhar Panditnak, mind Swarup Damodar Goswaminak a teljes szamádia Sri Tota Gopinath templomában van. And that's also the place of the Pushpa Samadhi and the full body samadhi, according to them, of Sri Chaitanya Mahaprabhu. És szerintük
Sri Chaitanya Mahaprabhu teljes szamádia és pushpa szamádia is ott van. According to one 500-year-old Odia book, Sri Chaitanya Mahaprabhu entered into the deity of Tota Gopinath. Egy 500 évvel ezelőtt íródott Odia nyelvű könyv szerint Sri Chaitanya Mahaprabhu belépett Tota Gopinath múrtiába. And when the devotees went looking for him on the altar, És amikor a bakták felmentek az oltárra, hogy keressék őt, they found a flower garland akkor csak egy virágfüzért that Sri találtak. Chaitanya Mahaprabhu had been wearing. Azt a virágfüzért, amit viselt Chaitanya So Mahaprabhu. some years ago, some ISKCON devotees, actually from Russia, we built a marble samadhi for that garland of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Still there today in Tota Gopinath Temple. Pár évvel ezelőtt egy pár ISKCON bakta, Oroszországból egyébként, egy ilyen kis pushpa szamádi, márvány pushpa szamádit épített But where are the Sri Chaitanya samadhis? Mahaprabhu virágfüzérének. Where are the full body samadhis of Gadadhar and Sri Damodar? De hol van akkor Swarup Damodar és Gadadhar Pandit teljes According to szamádia? the local tradition, Gadadhar Pandit entered into the deity of Srimati Radharani. A helyi hagyomány szerint Gadadhar Pandit belépett Srimati Radharani And Sri múrtiába. Damodar Goswami entered into the deity of Lalita. Swarup Damodar Goswami pedig Lalita Devibe. It's pretty good. Elég So, jó. if you have darshan of Shri Shri Radha Lalita Tota Gopinath, you're having sakshat darshan, direct darshan also of Sri Chaitanya Mahaprabhu, Gadadhar Pandit, and Sri Damodar Goswami. Vagyis amikor darsant kapsz Sri Lalita Radhától, a Gopinathttól, akkor száksát darsant kapsz, közvetlen darsant kapsz. Today is- Swarup Damodar Goswamitól, Gadadhar Pandittól és Sri Chaitanya Mahaprabhutól is. Today is also the disappearance day of Shivananda Singh. Ma Shivananda Singh-nek is van az eltávozása. And Srila Shivaram Maharaj this morning requested that I say something about him. I'm just going to tell that much. És Srila Shivananda Maharaj említette, hogy mondhatnék róla valamit, úgyhogy valamit mondok. First of all, I have a theory about his disappearance also. Először is az ő eltávozásáról is van egy elméletem. You see, as Maharaj mentioned this morning, Shivananda Singh's service to Chaitanya Mahaprabhu and the devotees was to organize the yatras to come every year for Rath Yatra. Ahogy Shivananda Maharaj utalt rá, Shivananda Singhnek az volt a szolgálata, hogy a Bengáliából jövő baktáknak az útját Jagannath Puriba, a Ratha Yátrára elrendezze, megszervezze. Is it a coincidence that Shivananda Singh left his body on the day of Rath Yatra? Véletlen egybeesés lenne, hogy Shivananda Singh éppen Ratha Yatra napján hagyta el a testét? Again, I don't know how many years after Chaitanya Mahaprabhu's disappearance that Shivananda Singh left this world. Nem tudom, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu eltávozása után hány évvel ment el Shivananda Singh, But I'm very confident to say that he must have, on Rath Yatra day, he must have felt so much separation from Mahaprabhu and Gadadhar and Swarup Damodar. de magabiztosan állíthatom, hogy az biztos, hogy Ratha Yatra napján mennyire nagy elkülönülést érezhetett Sri Chaitanya Mahaprabhutól, Gadadhar Pandittól és Swarup Damodar Some Goswamit. years ago, Krishna Kund and I, we visited the Sripat, or the place of Shivananda Singh, which is just close to Kolkata. Pár évvel ezelőtt meglátogattuk Shivananda Singh sípatját, az ősei helyét. It's quite a big compound, maybe a 1 or 2 acre property. Egy ilyen 1 or 2 acres. Valaki tudja, ez mennyi magyarul? Egy-két hold. Egy-két holdnyi terület. There's a big wall around it and a number of very old buildings from the time of Chaitanya Mahaprabhu. Nagyon nagy fal veszi körül, és jó néhány épület van Chaitanya Mahaprabhu idejéből ott. His deities of Radha Krishna are still there today, still being worshipped. Az ő Radha Krishna múrtjai még mindig ott vannak, imádják őket. And according to the local tradition, És a helyi hagyomány szerint Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda Prabhu, they stayed there sometimes at the place of Shivananda Singh.
Sounds likely. Chaitanya Mahaprabhu és Nityananda Prabhu néha ott lakott nála, vagy ott éjszakázott nála, ami valószínű is. In his previous manifestation, Krishna Leela, according to Kavi Karnapur, his son, who was probably well informed by his father, he was Viraduti Gopi. Az előző megnyilvánulásában Viraduti Gopi volt, ezt a fia Kavi Karnapur írja, aki biztos jól ismerte elég jól ismerte az édesapja helyzetét. So Shivananda is saying, without telling you different stories about him, about the dog that he gave prasadam to, and Nityananda Prabhu kicking him, and many different things. Anélkül, hogy több történetbe belemenjünk Shivananda Szenről, akit ugye megrúgott az úr Nityananda, aki ez a kutyához olyan kegyes volt. I just like to think a little bit about his mood. Inkább a hangulatáról szeretnék gondolkodni. And we can understand the mood of a Vaishnava by seeing their service. És egy Vaishnava hangulatát a szolgálatából érthetjük meg. And for Shivananda saying quite clearly, his life and soul was to serve Sri Chaitanya Mahaprabhu, Nityananda Prabhu, and all of the devotees of Mahaprabhu and Nityananda. És Shivananda Sen számára az élete és lelke volt nyilvánvalóan Sri Chaitanya Mahaprabhu, az úr Nityananda és az összes baktáik szolgálata. He was an organizer, a manager, Ő egy szervező menedzser volt. which he did with great ecstasy and love for the devotees. És ezt nagy szeretettel, nagy extázisban végezte ezt a szolgálatot a baktáknak, As an ideal manager. mint egy ideális szervező, And menedzser. his service particularly was to bring the devotees who were feeling separation from Mahaprabhu to Jagannath Puri to have darshan and association with Mahaprabhu. A szolgálata az volt, hogy a baktákat, akik elkülönülést éreztek Sri Chaitanya Mahaprabhutól, elhozza Mahaprabhuhoz Jagannath Puriba. What a wonderful service. Milyen csodálatos And szolgálat. without telling the stories which I think most of you hopefully know about the dog and about Nityananda who was kicking him. Anélkül, hogy elbeszélném ezeket a történeteket, amit nagyon remélem, hogy mindannyian ismertek a kutyáról, meg Nityananda Prabhu kegyes rúgásáról. From those stories we can see what an ideal manager he was. A történetekből lehet látni, hogy milyen ideális vezető volt. He was ready to serve a dog. Egy kutyát is hajlandó volt He was szolgálni. going on and he was so humble, he just wanted to serve all the devotees. Olyan alázatos volt, hogy minden baktát akart szolgálni. And when Nityananda Prabhu, who was a little cranky, És amikor Nityananda Prabhu, aki egy kicsit and who apparently had no good, aki egy kicsit ilyen, na, valaki mondja ezt a crankit? little Hát, hogy angry. megvoltak is, kicsit néha dühös, tehát kicsit megvoltak a kis dolgai. And who apparently had no good reason to be so angry. És akinek úgy tűnt, hogy nem volt semmi jó oka arra, hogy mérges legyen rá. Just say didn't give him prasadam on time. Csak az, hogy nem adott időben prasadamot neki. Sometimes the devotees become very angry when prasadam doesn't come on time. De néha bakták nagyon dühösek lesznek, amikor a prasadam nincs időben. And Lord Nityananda became and he kicked him. És az úr Nityananda is olyan dühös lett, hogy belerúgott. Now Shivananda Sen could have said, hey, that's not fair. Shivananda Sen mondhatta volna azt, hogy ez nem igazság. I'm going to make a complaint to the GBC about you. Panaszkodni fogok rád a GBC-nek. He just accepted it. De csak elfogadta. Which is the mood of an ideal Vaishnava, ideal manager, ideal servant. Ilyen a hangulata egy ideális Vaisnavának, egy ideális vezetőnek, egy ideális szolgának. We have a research institute in Jagannath Puri called GORA, the Gaudiya Research Association. Van egy kutatóintézetünk Jagannath Puriban, a GORA, Gaudiya Kutatóintézet. And we're always trying to find out new things about Mahaprabhu and Puri. És új dolgokat próbálunk megtudni Mahaprabhuról és Puriról. Some years ago, a Bengali scholar, friend of ours, he came across a palm leaf manuscript. It was from 500 years before.
Egy pár évvel ezelőtt egy tudós barátunk egy ilyen pálmalevél kéziratot talált 500 évvel ezelőtt föl. It was not written by Mahaprabhu or any of his prominent associates. Nem Mahaprabhu írta, nem egyik kiemelkedő társa sem írta, amennyire tudjuk. What we might think of as a common person. Hanem egy ilyen közönséges ember. Wrote some diary. Valamilyen napló volt. And in that diary he described the yatra of Shivananda Sain. És ebben a naplóban Shivananda Sain játrájáról írt. And he described how there was over 100 persons going in that yatra. És leírta, hogy több mint 100-an jöttek vele. And in the front of the yatra, in the end, they had different guards, different chatras with weapons. És a legelején és a legvégén különböző őrök voltak. Right after the chatras, in the front of the procession, the first persons to come next were the ladies. És az őrök, a ksatriák után az első csoport, aki jött, azok a hölgyek voltak. They were riding on different carts. Különböző szekereken jöttek. And then came the majority of devotees, and everyone was doing kirtan. Aztán a bakták általános tömege, mindenki kirtanozott. And then at the back of the party they had different carts which were bringing boga, different rice and vegetables and things. És a legvégén a menetnek voltak különböző szekerek bógával, rizssel, különböző főznivalókkal. And some of the elderly persons were sitting on those carts. És az idősek egy része ezeken a szekereken ült. You can understand it was organized so well, with so much affection for the devotees, according in an appropriate way for each person. És értjük ebből, hogy olyan szépen el volt ez rendezve, nagyon jól meg volt szervezve, mindenkinek megfelelt a különböző játriknak. So on this day we offer our pranams to Srila Shivananda Sain and Srila Sri Damodar Goswami. Ugye mai napon a hódolatunkat ajánljuk Srila Shivananda Sainnek és Srila Sri Damodar Goswaminek. And we pray to them that we can do some service for Sri Chaitanya Mahaprabhu. Imádkozunk hozzájuk, hogy mi is végezhessünk valamilyen szolgálatot Sri Chaitanya Mahaprabhunak. Srila Sri Damodar Goswami ki, Srila Shivananda Sain Prabhu ki, Premanandi. I'm going to give everybody one more chance. Most mindenki kap még egy esélyt. If you want to be able to have a peaceful night and a peaceful life, this is your last chance. You can go now. It's no problem. Hogyha békés életet, jó éjszakát akarsz, akkor most még kimehettek. Otherwise, I want to speak something tonight about Krishna leaving Vrindavan. Mert most Krishna, arról beszélünk, hogy Krishna elhagyja Vrindavanát. Yesterday we told you the story about Radha, Gocharana Leela, and how Srimati Radharani, feeling separation from Krishna, dressed up one day as a cowherd boy to herd the cows and be with Kanu, Gopal Krishna. Tegnap a Radha Gocharana Léláról beszéltünk, arról, hogy Srimati Radharani amiatt, hogy erős elkülönülést érzett Krishnától, fel akart öltözni, mint tehénpásztor fiú, és akart menni Kánuval a tehénpásztor fiúkkal. And we explained how we explained how this book by Manohar Das indirectly indicates Sri Chaitanya Mahaprabhu. És elmagyaráztuk, hogy Manohar Das közvetetten Sri Chaitanya Mahaprabhura utal. So in the beginning of his book, Manohar Das speaks about the river of love, the Prema Dara in Vrindavan. Manohar Das a könyve elején a Prema Dharáról beszél, a szeretet folyójáról. Mila amila dharamrita madhimahe Lila rashamaya tanu sada santarahe Hare Krishna He describes how in Vrindavan Dham there's a river of nectar.
mondta, hogy Vrindavanában egy nektár folyó van, And in that river of nectar, Mila Amila Dharamrita, is full of pastimes of rasa, lila rasa moya. és ez a nektár folyó tele van, ez lila rasszamaja, tele van lilával. And the residents of New Brajadam, the residents of Vrindavan, they're the swimmers in that river of nectar. És új Vajadám lakói, illetve Vrindavan lakói az úszók ebben a nektár folyóban. Now that river has two currents in it. Na ennek a folyónak két áramlata van. Sambhogra Shera Dare Suchi Santadaya Vipralamba Duke Dare Kabu Bhai Jaya He Hare Krishna Sambhogra Shera Suchi Santadaya Vipralamba Duke Dare. It's the stream of the happiness of union and sometimes the sorrow of separation. Van az együttlét örömének áramlata, és az elkülönülés szomorúságának áramlata. Rasamrite dada jata tate dukkha nahi antare bhavika sukhe sada magna rahe. Hare Krishna, Krishna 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 Hare Hare. This is a Rasamrita dhari jata tate dukkha nahi. Actually, in that stream of rasa, that nectarian stream of rasa, there's really no unhappiness. Ebben a nektár áramlatban igazából nincsen boldogtalanság. Antare bhavika shuke sudha magna rahe. But actually, what looks like great misery is great happiness. Hanem ami nagy fájdalomnak néz ki, az igazából nagy boldogság. Dvidara bina rasanari pushtanoi Rashika shekara taha yatna ashodoy. Hare Krishna, Dvidara bina. Without these two streams of rasa, Enélkül a két rassza áramlat nélkül. Rasanari Pushtanoi, that river of rasa, it's not nourished. Ez a rassza folyó nincs táplálva. Rashika Shekara Taha Jatna Ashvagai. And Sri Krishna Shamsundar, who's known as Rashika Shekar, he's tasting both of those streams, the stream of union and the stream of separation. És Rasika Shekara Sri Krishna mind a két áramlatot ízleli, az elkülönülés és a találkozás, egyesülés áramlatát is. So I'd like to read you a little something from a book you may have heard of. Szeretnék olvasni valami könyvből, amiről gondolom, hogy hallottatok. It's a book called Krishna Sangati Krishna Sangati, by one very famous, very special, wonderful Vaishnava. egy nagyon híres, nagyon különleges Vaishnava írta. And therein Srila Shiva Ramana speaks about the condition of Vrindavan after Krishna left. És ebben a könyvben Srila Shiva Ramana is beszél Vrindavan állapotáról Krishna eltávozása után. The tree-lined road through Vrindavan forest was always muddy. I'm going to have to look at it. It's poetic language, it's going to be difficult. You want to read and then give it to me? What's that? Want to read a sentence or two and then give it to me? Okay. The tree-lined forest through Vrindavan, tree-lined road through Vrindavan forest was always muddy from the incessant tears shed by those trees as they remembered how Krishna and Balaram had passed that way on their way to Mathura. Az út, amiken fák voltak, mindig sáros volt a
folyamatos könnyeitől, a fáknak, ahogyan emlékeztek Krishnára és Balarámra, akik elmentek errefele útjukon Mathura felé. Akrura Tirtha. The bathing god in the Jamuna River, where Akrura rested his horses while taking Krishna and Balaram from Vrindavan, is on the eastern extremity of Vrindavan forest. From there, the road south leads to Gokarna, the place where Krishna entered Mathura. Srimad Bhagavatam, Uddhava Sandesh, and local tradition support this view. That's a bracketed text. Akrura Tirtha, ez a fürdőhely a Yamuna folyón, ahol Akrura pihentette a lovait, amikor Krishnát és Balarámot vitte el Vrindavanából. A Vrindavan erdejének legkeletibb részén van. Innentől kezdve az út délfelé Gokarnába visz, arra a helyre, ahol Krishna belépett Mathurába. A Srimad Bhagavatam, az Uddhava Sandesh és a helyi hagyomány mind támogatják ezt a nézetet. The trees grieved so much because they were unable to follow the divine brothers. The forest fire of the trees' sorrow should have burnt them to ashes, but the constant monsoon of the gopis' soothing nectarian tears had contained the fire and given the trees new life. A fák annyira siránkoztak, mert képtelenek voltak követni az isteni testvéreket, Krishnát és Balarámot. A fák szomorúságának erdőtüze el kellett volna, hogy égesse őket hamuvá, de a gópik nektári, könnyítő könnyei folyamatos monszunt alkottak, és ez megakadályozta a tüzet, és új életet adott a fáknak. But what kind of life could they lead without Hari? De milyen életet voltak képesek élni Hari nélkül? For whose pleasure should the delicate buds ornament their twigs? Kinek az örömére díszítsék a bimbók az ágaikat? For whose pleasure should their beautiful sumana flowers perfume the forest? For whose pleasure should graceful birds sing upon their branches? Kinek az örömére tegyék illatossá az erdőt, a gyönyörű szumana virágok, kinek az örömére énekeljenek a kecses madarak az ágaikon. Why should these trees have continued to live? Miért folytassák ezek a fák az életüket? Why should any of Vrindavan's forest creatures have continued to live? Valójában miért folytatta bármelyik vrindavani erdőlakó is az életét? Once industrious bees had lost interest in collecting pollen to make honey, and besides, there was no pollen to gather. Both the flowers and the bees had abandoned their duties and continued to live only by tasting the all-pervading sweetness of the gopis. Azok a méhecskék, akik korábban nagyon szorgalmasak voltak, minden érdeklődésüket elvesztették abban, hogy összegyűjtsék a virágport, hogy mézet készítsenek. És egyébként sem volt virágpor, mert a virágok és a méhecskék is elhagyták a kötelességeiket, és csak is a gópik édességének mindent átható ízén éltek. Once playful deer,
Unmindful of the soft grasses that had lost their flavor, longingly gazed toward Mathura. In sadness, they simply listened to the echo of Krishna's flute song. Az őzikék, akik korábban nagyon játékosak voltak, most nem érdeklődtek a puha fű iránt, ami minden ízét elvesztette, hanem csak Mathurá felé bámultak nagyon sóvágóan. Szomorúságunkban egyszerűen csak Krishna fuvola hangjára figyeltek, csak ezt keresték. And if that echo were ever to leave the valley of their ears, then how would those timid creatures have continued to live? És hogyha ennek a vízhangja már nem lehetett ott a fülük völgyében, akkor hogyan képesek ezek a félénk teremtmények tovább élni? They would live only by hearing of Krishna, as did the gopis who had sustained Vrindavan with their love, as did the bees, birds, and sparse foliage who had all abandoned their duties in the trauma of Krishna's absence. And live they must, for if one tiny insect, one insignificant blade of grass, or any of Krishna's associates were to die, Krishna would immediately perish of a broken heart. Csak azon éltek, hogy Krishnáról hallottak, mint ahogy a gópik is, akik fenntartották Vrindavant a szeretetükkel, és mint ahogy a méhetség, a madarak, a megmaradt zöld, mindenki, aki elhagyta a kötelességét Krishna távollétének traumájában, már pedig muszáj élniük, mert hogyha csak egyetlen rovar, egyetlen fűszál, egyetlen egy társa Krishnának is meghal, Krishna azonnal elpusztulna a megtört szíve miatt. Today we want to speak a little something about the greatest mystery of Srimad Bhagavatam. Ma egy kicsit szeretnénk beszélni a Srimad Bhagavatam legnagyobb misztériumáról. For thousands of years, Vaishnavas have appreciated the stories of Krishna and Vrindavan and the stories about the gopis and their love for Krishna. Sok ezer éven keresztül Vaishnavák értékelték Krishna Vrindavani ketteléseinek történetét, és a gópik Krishna iránt érzett szeretetét. But there was always one great mystery which was not answered. De mindig ott volt ez a hatalmas rejtély, amire senki nem adott választ. If Krishna really loved them, how could he leave them? Ha Krishna tényleg szerette őket, akkor hogy tudta őket elhagyni? Prior to the time of Sri Chaitanya Mahaprabhu and his prominent associates, the six Goswamis, no one had an answer to that question. Sri Chaitanya Mahaprabhu és a 6 Goswami ideje előtt senkinek nem volt válasz erre a kérdésre. But Sanatana Goswami in Brihad Bhagavatamrita addresses this topic. De Sanatana Goswami a Brihad Bhagavatamritában beszél erről a témáról. Rupa Goswami in Lalita Madhav and Ujjwala Nilamani speaks about this subject. Rupa Goswami is beszél erről a Lalita Madhavában és az Ujjwala Nilamaniban. Raghunath Das Goswami in his Mukta Charit describes it. Raghunath Das Goswami leírja a Mukta Charitájában. Srila Jiva Goswami in his Laghu Vaishnav Tosham commentary in the 10th canto, he gives some explanation. Srila Jiva Goswami a Laghu Vaishnava Tosamiában a 10. énekhez fűzött magyarázatában is jó néhány megjegyzést fűz ehhez. And also in his Gopal Champu
a Gopácsampujában And is. then years later, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, in his Artha Darshini commentary, he also gives some explanation. Sok évvel később Vishwanath Chakravarti Thakur a Artha Darshaniában is sokat fűz ehhez hozzá. Broadly, we can say there are two causes for any effect. Egy ilyen tág módon azt mondhatjuk, hogy minden történésnek két oka van. Technically, these are known as a Bahiranga Karma and an Antaranga Karma, or an external and internal reason. Egy bahiranga és egy antaranga karan, egy külső és egy belső oka. For the external reason, it seems that rascal Kamsa is his fault. Kívülről úgy néz ki, hogy az a gazfickó Kamsa, az ő hibája az egész. And he called for a Krura and sent him to Vrindavan to bring Krishna and Balaram to Mathura with the purpose of killing them. És ő volt az, aki odahívatta Akrurát, felültette a szekérre, elküldte Vrindavánába Krishnáért és Balarámért, és azért hozatta őket Mathurába, hogy megölje őket. But he's just a Bahiranga Karma, just an external cause. De ő csak egy ilyen külsődleges ok. A Gona Hetu. No? The internal cause is Krishna's desire. A belső ok az Krishna vágya. And as we spoke a day before yesterday about Prem Sarovar and about Krishna Radharani's Gocharna Leela, Krishna saw that the love of Srimati Radharani was very paradoxical. As we spoke yesterday about Prem Mint ahogy Sarovar. tegnap beszéltünk ezekről a kettelésekről, Krishna látta, hogy Srimati Radharani szeretete nagyon ellentmondásos. She experiences separation when they're together and union when they're apart. A Prema Sarovari kettelésről beszél, hogy Srimati Radharani együtt létet tapasztal, amikor külön vannak, és az eltávolozástól sír, amikor együtt ülnek. To give a brief answer to this most important question of why did Krishna leave Vrindavan? Szóval egy nagyon rövid módon megválaszolni azt a kérdést, hogy miért ezt a nagy rejtét, hogy miért hagyta el Krishna Vrindavanát. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains. Ezt Srila Vishwanath Chakravarti Thakur így magyarázza. He says that just as a goldsmith, to prove the purity of gold, he heats that gold to the melting point. Azt mondja, hogy egy aranyműves azért, hogy bizonyítsa ennek az aranynak a tisztasságát, az olvadási pontig hevíti ezt. Krishna has famously told the gopis, there's a book by this title. Krishna híresen azt mondta a gópiknak, és van egy könyv erről is, ilyen címmel. Na parayeham niravadyasam yujam. I don't know how to repay my debt to you. Nem tudom, hogy hogyan fizessem meg az adósságomat nektek. He said that yapratiyatu saduna. Let your own behavior be your reward. Legyen a saját viselkedésetek a jutalmatok. So what does that mean? Ez mit jelent? Krishna left Vrindavan, Vishwanath Chakravarti Thakur says, Krishna elhagyta Vrindavanát, Vishwanath Chakravarti Thakur in order to magyarázza, glorify the love of the gopis. azért hagyta el Vrindavanát, hogy dicsőítse a gópik By szeretetét. plunging them in the fire of separation known as Vipralamba Agni. Azzal, hogy beledobta őket az elkülönülés tüzébe, amit Vipralamba Agninak hívnak. He melted their hearts. Ezzel megolvasztotta a And szívüket, thereby the gopis became famous for their love. és így a gópik híresek lettek a szeretetükről. So, sometimes this pastime we speak about this for 4 or 5 days. Néha erről a kettelésről 4-5 napon keresztül beszélünk. And today we want to just speak about it very briefly. Ma csak nagyon röviden szeretnénk beszélni róla. Kamsa called for a Krura. Kamsa odahívatta Akrurát, And the Harivamsa Purana describes what Kamsa told him.
És a Harivamsa Purana leírja, hogy mit mondott neki Kamsa. Vachascha Nanda Gopavaikaram Adaya Varshikam Shigram Agacha Nagaram Gopai Sarvai Samanvitaha Krishna Sankarsano Chaiva Vasudeva Sutava Bo Drashtum Ichati Vaikamsa Sabritya Sapurahitaha. He said, you should go to Vrindavan and speak to Nanda Maharaj. Menj Vrindavanába és beszélj Nanda Maharajjal. He says, Sigram agachanagaram. Go very quickly to that place. I don't want to wait. Nem akarok várni, menjél nagyon gyorsan. And you speak to Nanda Maharaj, you tell him that it's time for him to pay his taxes. Menj Nanda Maharajhoz és mondd meg neki, hogy ideje fizetni az adóit. And moreover, Vasudeva and Devaki and other persons, they want to see Krishna and Balaram. Mi több, Vasudev, Devaki és mások szeretnék látni Krishnát és Balarámot. I've heard that these two boys are very expert in the art of wrestling. És azt hallottam, hogy ez a két fiú nagyon jól birkózik. So I want you to bring them here so we can see them fight in our sacrifice with the bull, our Dana Yagya. Szeretnénk, hogyha ide jönnének és itt harcolnának, és mi láthatnánk, ahogyan harcolnak a Danu arénában. Srila Jiva Goswami explains it occurs that this guy, if you don't mind a little English expression, this guy is a whack job. He's a crazy guy. Comes. Akkor gondolta, hogy hát ez a fickó, ez teljesen elúszott. But I'd like to go to Vrindavan to see Krishna and Balaram. De szeretnék elmenni Vrindavanába, hogy lássam Krishnát és Balarámot. This is Krishna's arrangement for me. Ez Krishna elrendezése számomra. Jiva Goswami offers prayers to Akrura. Jiva Goswami így imádkozik Akrurához. Akruraya namastasmai yena kangsopi sevitaha kutopi vyajato drastum sevituscha nijeshvaram. I offer my obeisances to Akrura, Hódolatomat ajánlom Akrurának, who served Kamsa on some pretext, aki valamilyen ürüggyel szolgálta Kamszát. but his real purpose was to go and see and serve his Lord. De a valódi célja az volt, hogy menjen és szolgálja az Urát. The Bhagavatam describes that it was on the day of Ekadasi that Akrura got that order from Kamsa and he stayed up all night. A Bhagavatam leírja, hogy Ekadasi napján kapta ezt az utasítást Kamszától Akrura, és egész éjszaka fennmaradt. And he was very pleased because Kamsa said, I have a brand new chariot, you should take this. So the two brothers, they feel comfortable, they feel confident. És nagyon elégedett volt Akrura, mert azt mondta Kamsa, hogy van egy vadi új szekerem, és ezt vidd el nekik, hogy Krishna és Balarám kényelmesen érezze magát. Akrura thought to himself, this is appropriate. How can I take some remnants of Kamsa and offer that to Krishna and Balaram? Not good. És Akrura gondolta, hogy ez nagyon megfelelő, mert hogyan vihetném Kamsa maradékát Krishnának és Balarámnak, úgyhogy jó, hogy új a szekér. So Akrura arrived there in Vrindavan. Akrura megérkezett oda Vrindavanába. Many things happened. Sok minden történt. We're just telling some, just like if you look at a mountain range, you might just describe the top, the peaks. Mint amikor valaki lenéz egy ilyen nagy hegységre, csak a legfőbb csúcsokat emeljük ki. But in that mountain range there are many beautiful valleys and waterfalls. De annyi gyönyörű völgy és vízesés és annyi sok minden lenne ott a hegységben. We're just speaking about the tops of the peaks of this pastime. Csak a hegycsúcsok legtetejéről beszélünk egy picikét. Akrura arrived there in the late afternoon and he went to Nandagaon to speak with Nanda Maharaj.
Akrura késő délután érkezett meg, és elment Nandagánba, hogy beszéljen Nanda Maharajjal. And we found a book called the Akrura Samhita, which is tells this story. We had some of it translated. Akrura Samvad, that's right. Thank you. És találtuk ezt a könyvet, ezt az Akrura Samvad című könyvet, amely elmondja ezt a történetet. That Nanda Maharaj, he went to speak with Akrura privately. They locked themselves up in a room. Hogy Nanda Maharaj és Akrura-nak volt egy ilyen hosszú magánbeszélgetése, bezárták magukat és And they spoke bezárkoztak. for the entire evening, all night long. És egész éjszaka beszéltek. What did Akrura tell Nanda Maharaj? És mit mondott Akrura Nanda Maharajnak? He said that your friend Vasudev and his wife Devaki, they're in a very dangerous situation. Azt mondta, hogy a barátod Vasudeva és Devaki nagyon veszélyes helyzetben vannak. Kamsa has arrested them. Kamsa letartóztatta őket. And every day he's going to visit them and he shouts at them and abuses them. És minden nap meglátogatja őket, és kiabál velük, kihasználja őket. He takes his sword and holds it over their head. Fogja a kardját és a fejük felett tartja. And he demands to know, how did your child Krishna leave the prison? És követeli azt, hogy megmondják neki, hogy hogyan hagyta el Krishna a fiú. You see, this is the nature of people like Kamsa and like Ravan. They always see conspiracies everywhere. Ez a természete az ilyen személyeknek, mint Kamszának, mint Rávanának, mindig összeesküvéseket látnak mindenhol. But the Vaishnavas, they don't see conspiracies. They see Krishna's hand everywhere. De a Vaishnavák nem látnak összeesküvést, hanem Krishna kezét látják mindenben. There was actually a conspiracy against Krishna and the Brijbasis. Valóban volt összeesküvés Krishna és a Brijbásik ellen. And Putana and Trinavarta and Agasura and all so many different demons. It's a big conspiracy was sent to kill Krishna. So many of these demons were sent to kill Krishna. Putana, Agászura, olyan sok démont elküldtek valóban csak azért, hogy megöljék Krishnát. Volt valóban összeesküvés ellenük. And they were worried about Krishna. És aggódtak Krishna. They shifted from Gokul to Vrindavan because of that. Elköltöztek emiatt Gokulból Vrindavanába. But they weren't all absorbed in this kind of conspiracy thing. De nem ebbe az összeesküvés dologban voltak elmerülve. Kamsa and Ravan were always thinking everyone is against me, it's a conspiracy. Kamsa és Rávana mindig azt gondolják, hogy mindenki ellenem van egy összeesküvés ellenem. And Akrura told Nanda Maharaj that every day Kamsa is going to the prison and shouting at Vasudeva and Devaki. Jai Shri Radha Shamsundar. És Kamsa minden nap ment a börtönbe és kiabált Nanda Maharajjal és Vasudevával. Who helped you Ki to segített send nektek? Krishna away? Ki segített, hogy Who opened the kicsempészétek prison Krishnát? gate? Ki nyitotta ki a börtön One of the ajtaját? guards was doing it, wasn't he? Az egyik őr volt, nem? Tell me his name. Mondjátok meg a nevét. Who opened up your chains? Ki nyitotta ki a bilincseidet? And Akrura said that Vasudev is just quiet. He holds his head down and sometimes he cries tears. Vasudev csak lehajtja a fejét és néha sír. Sometimes Kamsa threatens to cut them to pieces. Kamsa néha azzal fenyegeti őket, hogy darabokra vágja őket. And Kamsa is yelling at them so loud És olyan hangosan kiabál velük, that even persons in distant parts of Mathura, they hear that shouting and they become frightened. hogy még Mathura távoli részében is, ha valaki ezt meghallja, akkor ilyettében beleremeg. Akrura said, hey, Nanda Baba, Akrura all mondja the neki, residents of Mathura, all the Yadavas, they're afraid of Kamsa. Nanda Baba, Jádava a Jádavák mind félnek Kamszától.
Whenever Kamsa sees one of them on the street, hey, you're against me, aren't you? I know. Amikor Kamsa meglátja őket az utcán, akkor hé, ellenem vagy, tudom. And he starts shouting bad words at them. És káromkodik rájuk. He thinks everybody's against him. Mindenki azt gondolja, hogy mindenki Even he thinks his own father, Ugrasena, is involved in the conspiracy. Azt gondolja Kamsa, hogy mindenki ellene van, és még a saját apja Ugrasena is az összeesküvés Nanda tagja. Maharaj, all the members of the Yadu dynasty who could do so, they've all left Mathura. Nanda Maharaj, a Yadu dinasztia összes tagja, aki megtehette, már elhagyta Mathurát. And every day Kamsa is thinking about them and threatening to send the army to capture them and kill them. És Kamsa minden áldott nap arról beszél, hogy elküldi a hadsereget utánuk, és elkapják őket, hozzák vissza, és oh, Nandaraj, all the wise people of Mathura are in hiding. Ó, Nandaraj, a Mathurának az összes bölcse rejtőzködik. I'm the only servant of Kamsa who stayed behind to obey his orders. Kamszának csak én vagyok az a szolgája, aki ott maradt még vele, hogy engedelmeskedjen a parancsainak. Because of that, he trusts me. És emiatt megbízik bennem. But Nandaraj, you should know, there's only one reason why I'm staying in Mathura and serving Kamsa. De Nandaraj, tudnod kell, hogy csak egyetlen oka van annak, hogy ott vagyok még Kamszával és szolgálom. Because I want to be there. When he's killed, I want to see it. Mert ott akarok lenni, amikor megölik. Akarom ezt látni. Nanda Maharaj has such a soft heart. Nanda Maharajnak olyan puha a szíve. And when he heard all these terrible things that were about the situation of Vasudeva and Devaki, Nanda Maharaj began to cry. És amikor ez a lágyszívű Nanda Maharaj meghallotta, hogy Vasudeva és Devaki mind megy keresztül, akkor sírva kapadt. Nakrura told Nanda Maharaj, unless this wicked sinner Kamsa is killed, Mathura will never be peaceful. Hogyha ezt a gonosz bűnözőt, Kamszát nem öli meg valaki, akkor Mathura soha nem lesz szabad. But Nandaraj, only your son Krishna has the power to kill him. De Nandaraj, csak a te fiadnak, Krishnának van meg az a hatalma, hogy megölje. It was for that purpose that Krishna appeared in this world. Ebből a célból jelent meg Krishna ezen a világon. So just this morning, Kamsa told me that I'm planning to do a Dana Yagya. Kamsa ma reggel azt mondta nekem, hogy Dano Yagyát tervez. Big wrestling competition. Nagy birkózó verseny. And I'm going to invite all the powerful warriors from all over the world. És az egész világról minden hatalmas harcos meg fogok. And Kamsa sent me here to invite you, along with your sons and your relatives. És Kamsa ide küldött engem, hogy meghívjalak téged az összes barátoddal és rokonoddal. And Akrura folded his hands. He said, "Hey Nandaraj." És Akrura összetett kézzel így fordult hozzá, hé Nandaraj, please be merciful to me. Kérlek, legyél kegyes hozzám. If you're merciful, then my life will be successful. Ha te kegyes vagy, akkor az életem sikeres lesz. Please come to Mathura with me. Kérlek, gyere velem Mathurába. And bring your two sons, Krishna and Balaram. És hozz el a két fiadat, Krishnát és Balarámot. If Krishna comes, then his parents, Vasudeva and Devaki, will get new life seeing him. Ha Krishna eljön, akkor a szülei, Vasudeva és Devaki újra életre kapnak attól, hogy látják őt. Nanda Maharaj listened very attentively to the words of Akrura. Nanda Maharaj nagyon figyelmesen hallgatta Akrura szavait. But he didn't say anything. De nem mondott semmit. He was quiet. Csendben He volt. was just thinking very deeply. Csak nagyon mélyen gondolkodott. The entire night went by. Az egész éjszaka eltelt. Early the next morning, Nanda Maharaj took Akrura
to his house in Vrindavan. Másnap korán reggel Nanda Maharaj elvitte Akrurát a házába, Nandagánba. He told Akrura, you wait out here. I have to go to see Krishna's mother. És mondta Akrurának, most várj itt, el kell mennem, hogy találkozzak Krishna édesanyjával. Every day, Mother Yashoda would be sitting in the same room, in the same chair, with Krishna in her lap. Yashoda mama minden reggel ebben az időben ugyanabban a székben ült Krishnával az ölében. Not to offend any brahmacharis, Nem akarok megsérteni semmilyen brahmacharit, but Krishna is not a brahmachari. de Krishna nem brahmachari, Krishna is a mamachari. Krishna mamachari. He loves his mama like anything. Nagyon szereti az édesanyját. Every day at that time, Krishna could be found sitting on the lap of Mother Yashoda. Ebben az időben reggel Krishnát minden nap Yashoda mama ölében lehet megtalálni. But this morning, when Nanda Maharaj went in, he found Yashoda sitting alone. Krishna was nowhere to be found. De ezen a reggelen Nanda Maharaj, amikor bement, akkor Yashoda mamát egyedül találta, Krishnát pedig nem lehetett látni. Mother Yashoda was sitting alone with her head hanging down, and she was crying and crying. Yashoda mama ott ült, lelógatta a fejét, és sírt. And Nanda Maharaj realized that Yashoda, she heard the rumor. És Nanda Maharaj megértette, hogy Yashoda hallott valamilyen pletykát, So she's hid her Bala Gopal. és elrejtette valahol Bala Gopált. She's afraid of Kamsa. Fél Kamszától. So now Nanda Maharaj had a very big job. És most Nanda Maharajnak egy nagyon nagy feladata volt. For those men here who are married and you think it's difficult sometimes to convince your wife of something, Aki itt házas ember, és azt gondolja, hogy néha nehéz meggyőzni valamiről a feleségedet. can you imagine how difficult it was for Nanda Maharaj to speak these things to Mother Yashoda? El tudjátok képzelni, hogy mennyire nehéz volt Nanda Maharajnak ilyen dolgokat beszélni Yashoda mamának? And Nanda Maharaj explained to Yashoda everything that Akrura had told him. És Nanda Maharaj mindent elmesélt Yashoda mamának, amit Akrura mondott neki. And Yashoda had thousands and thousands of objections. She said, no, definitely not, never. És Yashoda mamának ezer és ezer indoka volt, hogy miért ez nem lehetséges, ez soha nem fog megtörténni, nem. Nanda Maharaj would say something, but we can trust Akrura. És Nanda Maharaj akkor megint mondta, de hát megbízhatunk Akrurában. I'll go along with him. Megyek vele én is. I'll return your Krishna. Visszahozom Krishnádat. Mother Yashoda is very simple. Yashoda mama nagyon egyszerű. Men are very crooked, but ladies are very simple. A férfiak nagyon furfangosak, de a hölgyek egyszerűek. Yashoda, she trusted her husband. Yashoda megbízott a férjében. So finally, she came out of the house with her Bala Gopal, her pranadana, the wealth of her life air in her hand. Végül kijött a házból Krishnával, Bala Gopáljával, az ő pránadhanájával, aki az élete kincse. When she came outside, Mother Yashoda found all the residents of Vrindavan were gathered outside of their house. Amikor kijött, akkor Yashoda mama azt találta, hogy az összes Vrindavannak összes lakója ott volt kint a házuk előtt. They all heard the disturbing rumor that Krishna was going to leave. Mindenki hallotta ezt a nagyon zavaró pletykát, hogy Krishna el fog menni. When they saw Mother Yashoda come out with Krishna in her hand, for a moment they were all shocked and they couldn't speak. Amikor meglátták, hogy Yashoda mama hozza Krishnát ki a házból, egy pillanatra mindannyian sokkos állapotba kerültek. They just stood there,
speechless, staring. Csak álltak és nézték némán. They were thinking, we have no right to question Krishna's parents. És azt gondolták, hogy nincsen jogunk megkérdőjelezni Krishna szüleit. Mother Yashoda couldn't look at them. Yashoda rájuk sem tudott nézni. She was just crying and crying. Mert csak sírt és sírt. And then Mother Yashoda turned to her husband. És akkor Yashoda odafordult a férjéhez. And she told Nanda Maharaj. És azt mondta Nanda Maharajnak. Pravochanandam chatavapi haste nyastyo maya prana danadi koyam kutrapya vishvasya nidhaya parshve traniya deyo bhavata kore me. She said, my dear husband, Drága férjem, I'm putting in your hand the hand of my son. a kezedbe teszem a fiam kezét. My son is more dear to me than my own life. A fiamét, aki drágább nekem a saját életemnél. She said, don't trust anyone. Ne bízz meg senkiben. And very quickly you bring him back to me. És nagyon gyorsan hozd hozzám vissza. And Mother Yashoda took the hand of her Gopal and put it in Nanda Maharaj's hand. És akkor fogta Yashoda mama Gopál kezét, és Nanda Maharaj kezébe helyezte. And then Mother Yashoda fell to the ground in a faint, unconscious. És akkor összeesett öntudatlanul. Nanda Maharaj quickly picked her up and began fanning her and brought her back to external consciousness. Nanda Maharaj gyorsan felemelte és megpróbálta életre kelteni. And then Mother Yashoda, she looked at Nanda Maharaj and she looked at Krishna and she fainted again. És Yashoda mama magához tért, ránézett Nanda Maharajra, ránézett Krishnára, és újra elájult. And over again this was happening. She would faint. He would bring her back to external consciousness. She would look at Krishna and Nanda Maharaj and she would faint again. És ez újra és újra és újra megtörtént, hogy magához térítették valahogy, és meglátta Nanda Maharajot és Krishnát, és megint elájult. Meanwhile, all the Braj Gopikas, they were standing there and watching this very intensely. És a Braj Gopikák ott álltak, és mind nézték, hogy mi folyik. And suddenly, all the Braj Gopis began to cry and wail in a very loud voice. És hirtelen az összes Braj Gopi sírva fakadt, és nagyon hangosan zokogni kezdett. When the sound of the gopis crying reached the forest of Vrindavan, the trees were being broken. Amikor a gópik sírásának hangja elérte Vrindavan erdejét, a fákat, akkor a fák összeroskadtak. Stones were breaking apart from the sound of their crying. A kövek megrepedtek a sírásuk hangjára. Hearing their crying, Mother Yashoda, she turned to them. Amikor hallotta a sírásuk hangját, akkor Yashoda mama And odafordult hozzájuk. that very simple lady, she repeated to those gopis what her husband had told her. Tudod, nagyon egyszerű az, hogy megismételte nekik, hogy mit mondott az ő férje nekik. But when the Braj Gopis heard Mother Yashoda's words, it didn't satisfy them. They just cried louder. De amikor a Braj Gopik hallották Yashoda mama szavait, ez nem tette őket elégedetté, hanem csak még hangosabban zokogtak. And the gopis then, they did something inconceivable. És akkor a gópik csináltak valamit, ami korábban felfoghatatlan lett Those volna. gopis who loved Mother Yashoda so much, they began to chastise Mother Yashoda. Ezek a gópik, akik annyira szerették Yashoda mamát, elkezdték szidalmazni. Re nirdaye re dishana vihine vatsam nijam vyagra kore samarpya shaktasi darham idam praveshtum riktam griham tena gatam tvam eka. They addressed Mother Yashoda. Re nirdaye,
O woman who has no mercy, így fordultak Jasula mamához. Ó, kegyetlen asszony, Vedishana Vishana, woman who has no good brain, ó, te, akinek nincs agya, Vatsam Nijam Vyagra Kore Samargi, you're taking your little boy and putting your child in the hands of a tiger. fogod a kisfiadat, és egy tigris kezébe helyezed. Shaktashyadaram idam praveshtam. Tell us, Yashoda, how will you enter into your house again without your son? Mondd el nekünk, Jasoda, hogy fogsz újra visszalépni a házadba a fiad nélkül? Riktam griham tena katam tameka. Better, this house is burned to the ground. Jobb, ha leégeted a házadat. And then Mother Yashoda, that simple lady again, she began speaking to the gopis. És Jasula mama, egyszerű asszony, aki volt, megint kezdett beszélni a gópikhoz. Listen, she said, I well know that if a wise person is given something to take care of, then it's safe. Figyeljetek, hogy én jól tudom, hogy ha egy bölcs személy kezébe helyeztek egy kincset, akkor az biztonságban van. My husband, who's our king, he's a very wise man. A férjem, aki a mi királyunk, nagyon bölcs ember. And Akrura, he's a sadhu, he's a son of Svavalka Muni, who's a Siddha Mahatma. És Akrura, ő egy szádu, Svapalka Muni fia, aki Siddha Mahatma. I put my son in their hands. Az ő kezükbe helyezem a fiamat. They'll honor my request. Ők tiszteletben fogják tartani a Very soon, kérésemet. they'll bring him back. Vissza fogják hozni hozzám. So at that time, Akrura saw this is a very difficult situation. Akrura látta, hogy mennyire nehéz a helyzet. So I better act while I can. And he put Krishna and Balaram very quickly on the chariot. Jobb, hogyha gyorsan csinálom, amit csinálnom kell most, amíg még Then lehetséges. Akrura started out. Rád feltette Krishnát és Balarámot a szekére, és azonnal elindult velük. Just before leaving, he turned around again to make sure that Krishna and Balaram were still there. De mielőtt elindult, gyorsan hátra nézett, hogy ellenőrizze, hogy ott ülnek-e Krishna és Balarám. And Akrura found Krishna was gone. És azt látta, hogy Krishna már is eltűnt. So he didn't know what to do. Nem tudta, hogy mit csináljon. So he turned to that person who's Adi Guru, who gives us Krishna. He turned to Balaram. Így odafordult ahhoz a személyhez, aki Adi Guru, aki odaadja nekünk Krishnát, Balarámhoz. And Balaram took Akrura and they began to follow Krishna's footprints. És Balarám fogta Akrurát, és elkezdték követni Krishna nyomdokait. And they came to a secluded kunj on the bank of the Jamuna. És eljutottak egy elrejtett kuncshoz a Yamuna partján. And inside that kunj, they could see Krishna was speaking with the gopis. És látták, ahogy a kuncsban Krishna ott beszél a gópikkal. At that time, Akrura put straw in his teeth. Ekkor Akrura szalmát tett a fogai közé. And he stood outside of that kunj. És ott állt a kuncs előtt. And very loudly he began to appeal to the gopis. És nagyon hangosan könyörögni kezdett a gópiknak. Dear gopis of Braj, A gópikhoz, hogy kedves please Brajbeli gópik, save the lives of Krishna's parents, Vasudeva and Devaki. kedves gópik, kérlek mentsétek meg Krishna szüleinek, Vasudevnak és Devakinak az életét. If Krishna doesn't go to Mathura, Kamsa will kill them. Ha Krishna nem megy el Mathurába, akkor Kamsa megöli őket. Dear gopis, please save their lives. Kedves gópik, kérlek mentsétek meg az életüket. When the gopis heard the words of Akrura, they became very angry. Amikor a gópik meghallották Akrura szavait, nagyon bedühödtek. They chastised him.
elkezdték szidalmazni. Hey, hey, Mahadurta Mishipalapaka, great rascal. Te gazfickó, Mahadurta, you liar Mishipalapaka, te hazug személy, servant of Kamsa. Kamsa szolgája te. Krishna is not the son of Devaki and Vasudeva, he's the son of Yashoda and Nanda. Krishna nem Devakinak és Vasudevnak a fia, ő Yasodának és Nandának a fia. And the gopis told him, És a gópik azt mondták neki, for the pleasure of Krishna, we left our homes and we went to the forest. Krishna örömére ott hagytuk az otthonunkat és elmentünk az erdőbe. The forest became our homes. Az erdő vált az otthonunká. And for Krishna, our homes became a forest. És Krishnaért az otthonunk erdővé vált. For Krishna, our enemies became our friends. Krishnaért az ellenségeink barátainká váltak. And for Krishna, our friends became our enemies. És Krishnaért a barátaink ellenségekké váltak. Poison became nectar. A méregből nektár lett. And nectar became poison. A nektárból méreg. Without Krishna, we'll die. Krishna nélkül meghalunk. And then Akrura, he appealed to Krishna. És akkor Akrura Krishnához kezdett könyörögni. You must come. Muszáj jönnöm. And then Krishna, he didn't say anything. És Krishna nem mondott semmit. He just turned away from the gopis. He couldn't look at them. Nem csak elfordult a gópiktól, nem tudott rájuk nézni. And Krishna went on the chariot with Akrura. És Krishna elment Akrura szekeréhez. All the residents of Vrindavan were there. It was like a big riot. Vrindavan összes lakója ott volt, hatalmas felfordulás volt. And at that time the Bhagavatam says that Krishna told them, Ayasya, Ayasya, I'm returning very soon. És a Bhagavatam azt mondja, hogy akkor Krishna azt mondta nekik, Ayasya, visszatérek, nagyon hamarosan visszajövök. Then Akrura saw, I better go now. És Akrura látta, hogy jobb, hogyha most azonnal And so he elindulok. began to drive the chariot in a very crooked way, back and forth. Így elkezdte a szekeret hajtani, de ilyen cikcakos módon ment. And we know the gopis were throwing themselves in front of the chariot to stop it. És tudjuk, hogy a gópik a szekér elé vetették magukat, hogy megállítsák. There's a wonderful book my Guru Maharaj liked very much in the Odia language by a Gaudiya Vaishnava named Bhakta Kavi Gopal Krishna. Van ez a csodálatos könyv, Bhakta Kavi Gopal Krishnának a könyve Oriya nyelven, amit a Guru He's in the Maharaj line nagyon of szeretett. Shamananda Prabhu. És Yamananda Pandit vonalában That van, book is called Mathura Mangala. és Mathura Mangala a címe. And he describes in there what the gopis told Krishna. És ez a könyv Mathura Mangala leírja, hogy mit mondtak ekkor a gópik Hey Krishnának. Krishna, we've heard about you from Purnamasi. Krishna, hallottunk rólad Purnamásitól. Purnamasi has told us that previously you came as Ramachandra. Purnamászi azt mondta nekünk, hogy korábban jöttél, mint Ramachandra. And now we see it must be true. És most látjuk, hogy biztos, hogy ez igaz is. You're just like Ram. Ugyanolyan vagy, mint Rám. Ram and Lakshman left Ayodhya, being driven on the chariot by Sumantra. Rám és Lakshman Sumantra vezetésével ott hagyta Ayodhyát. And now you and Balaram are leaving Vrindavan with Akrura. És most te és Balarám elmentek Akrurával Vrindavanából. But there's a big difference between you and Ramachandra. De nagy különbség van közted és Ramachandra között. Ramachandra was a decent person. Ramachandra legalább egy emberséges személy volt. What can we say about you? De rólad mit mondhatnánk? Ramachandra took Sita with him. Ramachandra legalább Szitát magával vitte. At least you should take Radharani with you. Legalább Radharánit vidd el magaddal.
But you're worse than Ramachandra. De rosszabb vagy, mint Ramachandra. Ramachandra showed no mercy and he killed Bali from behind a tree with an arrow to his back. Ramachandra kegyetlenül megölte Balit, egy fa mögül, háton lőtte. But if you leave Vrindavan, de ha elhagyod Vrindavanát, you're going to kill thousands of Balis. Akkor sok ezer Balit meg fogsz ölni ezzel. It's a play on words, because Bali is a name of Sugriva's younger brother. Ez egy szójáték, mert Bali ugye Sugrivnak az öccse. But Bali in Sanskrit also refers to a young girl. De a Bali szanszkritül fiatal lányt is jelent. So the gopis are telling Krishna, as Ramachandra, you killed one Bali, but now if you leave us, you're going to be responsible for killing thousands of Balis. A gopik tehát azt mondják Krishnának, hogy mint Ramachandra, egy Balit öltél meg, de most, ha így elmész, akkor sok ezer Balit meg fogsz ölni. So many pastimes happen. Annyi kettelés történt. Lalita Máda beszél ezeket. Az Udava Sandesh. Hansadut. And the commentaries in the 10th canto. És a 10-ének magyarázatai. And we know that when Krishna and Balaram arrived in Mathura, they stayed outside of Mathura. És tudjuk, hogy amikor Krishna és Balaram megérkezett Mathurába, akkor Mathurán kívül maradtak. They stayed with Nanda Maharaj and the cowherd boys. Nanda Maharajjal és a tehénpásztor fiúkkal laktak. And then the next day he killed Kuvalayapida. És másnap Krishna megölte Kuvalayapidát. They killed Chanura and Mushtika. Chanurát és Mushtikát megölték. They killed that rascal Kamsa. Megölte ezt a gazember Why didn't they return to Vrindavan? De akkor miért nem mentek vissza Vrindavanába? Jiva Goswami says that after Kamsa was killed, Jiva Goswami magyarázza, hogy miután Kamsát megölte Krishna, the residents of Vrindavan, they called for Krishna and Balaram. Vrindavan lakói hívták haza Krishnát és Balarámot. They didn't invite Nanda Maharaj. Nem hívták Nanda Maharajot. And they told Krishna and Balaram, you have to stay here. Mathura lakói. És mondták Krishnának és Balarámnak, hogy itt kell maradnotok. You belong to us. Hozzánk tartoztok. You don't belong to Vrindavan. Nem Vrindavanába tartoztok. You killed one Kamsa. Jó, megöltétek ezt az egy Kamsát. Now there's so many Kamsas who are going to attack us. De most aztán annyi Kamsa lesz, aki megtámad minket. Dantavakra, so many different demoniac kings are going to attack. Sisupál, Dantavakra, az összes démon király, mindenki meg fog minket támadni. You have to stay here and protect us. Itt kell, hogy maradjatok, hogy megvédjetek minket. And Krishna and Balaram, they didn't know what to say. És Krishna és Balaram nem tudta, hogy mit mondjanak. Finally, Krishna told Balaram, we have to go speak to Baba. Végül Krishna és Balaram azt mondta, hogy muszáj mennünk és apuval beszélnünk. And they went to Nanda Maharaj. És elmentek Nanda Maharajhoz. And Krishna was very confused. És Krishna nagyon össze volt zavarodva. He said, Baba, Father, what should we do? Apu, most akkor mit csináljunk? They're telling us we can't leave. Azt mondják, hogy nem mehetünk haza. They're telling us that you're not really our father. Azt mondják, hogy nem vagy igazából az apukánk. But Vasudeva is our real father. Hogy Vasudeva az igazi apánk. Nanda Maharaj was crying. Nanda Maharaj sírt. Finally he asked Krishna, do you believe them? Végül megkérdezte Krishnától, And then hisztek nekik? Krishna began to cry. És akkor Krishna fakadt And he sírva. embraced his father, Nanda Maharaj. És szorosan ölelte Nanda Maharajot. I'll never believe them. Soha nem hiszem ezt el. You're my father. Te vagy az I édesapám. don't care what they say. Nem érdekel, hogy mit mondanak. And Nanda Maharaj then, he said, well, Krishna, I'll stay here with you. Krishna, itt maradok veled. And Krishna said, Baba, what about Mata?
De bápá, hát akkor mi lesz Mátával? If I don't return, and you also don't return, what's going to happen to mother? She'll die. Ha én nem megyek vissza, és te sem mész vissza, akkor mi fog történni anyával? Belehal. So then Nanda Maharaj said, I'll bring Yashoda here also. És akkor Nanda Maharaj mondta, semmi gond, idehozatom Yasodát is. We'll bring everyone from Vrindavan to Mathura, and then Mathura will become Vrindavan. Idehozottunk mindenkit Vrindavanából, és akkor Mathurából Vrindavan lesz. Good idea, huh? Milyen jó ötlet, nem? Krishna said, Father, it's not possible. De Krishna azt mondta, apa, hát ez nem lehetséges. Why not? Miért nem? He said, Father, we're Gwalas. We're cowherd people. Apa, figyelj, hát mi tehenészek vagyunk. How many cows are there in Vrindavan? Hány tehén van Vrindavanában? Vishwanath Chakravarti Thakur says every day there were a few trillion new baby calves taking birth. Vishwanath Chakravarti Thakur azt mondja, hogy minden nap egy pár milliárd, trillió, nem tudom, új boci született. There were so many cows. Nagyon sok tehén volt. And Krishna told him, he said, Bapa, if you love me, you love the cows. De apu, hogyha szeretsz engem, akkor szereted a teheneket. He said, Father, how many gardens are here in Budapest? How many gardens are there in Mathura? Hány How kert, many parks? hány park van Budapesten? Hány park van Mathurában? How will we feed all the cows here? Hogy fogjuk itt megetetni a teheneket? Father, you have to go back. Apa, vissza kell menned. So I wanted to tell you some other things, but I'm going to stop here. Szerettem volna még többet mondani, de itt most megállok. But I think tomorrow we'll continue with this story. De innen folytatjuk volna. Because I want to tell you how Nanda Maharaj finally left Mathura. Mert azt szeretném nektek elmesélni, hogyan hagyta el végül Nanda Maharaj Mathurát. How it is that Krishna and Balaram stayed. Hogy történt az, hogy Krishna és Balaram nem ment vele? And what happened when Nanda Maharaj returned to Vrindavan alone. És mi történt akkor, amikor Nanda Maharaj megérkezett Vrindavanába What was the reaction egyedül? of the Brijbasis? Egyedül. These Mi volt a Brijbasik reakciója? These subjects are very important topics for us. Ezek a témák nagyon fontosak These are számunkra. the essence of Srimad Bhagavatam. Ez a lényege a Srimad And these Bhagavatamnak. topics are the foundation of Gaura Lila. És ezek a témák azok, amik az alapjai a Gaura Lilának. Unless we understand these feelings of separation that the Brijbasis are experiencing from Krishna, you can't understand Gaura Lila. Hogyha nem értjük meg ezeket az elkülönülés érzéseket, amikor Krishna elhagyta Vrindavanát, akkor nem vagyunk képesek megérteni a Gaura Lilát. And you won't be able to understand Jagannath and Jagannath Puri. És nem lesztek képesek megérteni Jagannathot és Jagannath Purit. So we'll finish this discussion tomorrow. Szóval holnap folytatjuk ezt. So if any of you are very disturbed by this and you can't sleep tonight, don't blame me, I warned you. Hogyha valaki ettől nagyon megzavarodott, nem tudtok aludni, akkor ne hibáztassatok, én figyelmeztettelek titeket. Shri Shri Radha Shyam Sundarju ki, Srila Prabhupada ki, Go Premanandi, Vancha Kalpatarudischa, Kripa Sindhu Cha Patitanam Padanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Nandakori Vaishnav Vrinda Ki Jai. Shri Brajadam Vasis ki, Go Premanandi.